Szóval itt a tó. Amerikában ezt úgy hívják, hogy Helix Pond Skimmer. Igazából egy skimmeres szűrépen és egy szűrőtón alapul az egész történet. Ezt meg lehet venni készen is, de egyszerű volt megcsinálni. Ez csak egy merevítés benne. Az ott egy túlfolyó. Ez itt az utántöltő, egy sima WC szelep lényegében, ami rá van kötve a kinti vízre, ahol csökken a vízszint. Úgy engedi bele a vizet. Ez egy szűrőkosár, egy úszórésszel. Alattam most nem látszik, de ott van egy TM10-es szivacs lejjebb, és az alatt van a szivattyú, ami pedig itt a szűrődoboz aljából itt megy végig egy cső. Ott a föld alatt végig, mindjárt mutatom, hogy hol jön vissza. Itt jön a föld alatt. Így végig, és itt jön be magába a szűrőtóban. Ez itt a szűrőtó, ami 50-es csövekhez van kötve, ami perforált, és 25 centi 4-8-as kavicágyon jön fel a víz alulról. Az a zsák ott egy árpaszalma, az a zöld lebegő algát akadályozza meg. Most is nem süt a nap, de igazából látni az aljára az egésznek. Nyilván alga van, így is mindenhol. De most kezdett melegedni a víz, úgyhogy most van a tavaszi algavirágzás. Ja, megmutatom hátul a szűrőtavat is. Igazából ott bejön a cső, fésű alakban van. 1, 2, 3 cső, ez egy tisztító. Még szintén lelátni az aljára, nincsen benne semmi. Ezt akkor szoktuk használni, hogyha tisztítani szeretnénk, mert hogyha belenyúlunk, akkor látszódik azért, hogy az iszap ugye rakódik le benne, ezt eszik meg a növények. De amikor le van állítva a szűrés és felülről be van mosva, akkor oda bemosódik ez a kis lerakódott iszapréteg, és a kis szivattyúval onnan ki lehet a növények alá szivattyúzni. Vagy néha ezzel a kupakot levesszük, át van mosva a cső. Ezzel jön egy kis dzsúva belőle, utána meg majd a tiszta víz. Ezt mind a háromnál meg lehet csinálni, és akkor még csőbe le van rakódva, az kijön. És mondjuk ez egyébként ez a szűrőtó nem volt tisztítva, mióta meg lett csinálva. Tehát 5 éve. És azóta csak ennyi dzsuva van benne. Szűrőtavaknál ugye nyilván ennek körülbelül a teljes tónak a 2/3-ára szokták csinálni a szűrőtavat. Itt ugye nem kellett akkora, mert nem egy óriási ez a tó, ez egy 6x6 méter körülbelül.